Élt egyszer egy öreg favágó, hát az olyan szegény volt, mint a templom egere. Azt mondja egyik nap a feleségének: te anyjuk, süss nekem egy vagy két málét, hadd legyen velem az erdő, ne jöjjek enni örökké haza. Megsüti az öregasszony a málét, fel is tarisznyálja, avval az öreg elindul az erdőbe. Bennebb a völgyben lakott a vén Pulutó. Pulutónak volt egy szép kicsi fia, Pinkónak hívták. Na, hallgatja Pinko a fejszecsattogást, egyszer aztán az öreg felé sandarol. Csak ott a hajt, leakasztja az öreg tarisznyáját, és mindegy falásig megeszi az öreg máléját. De a vén Pulutó megneszelte fia mesterkedését. Merre vagy, Pinko? Kiáltotta elé a fiát. Itt vagyok, édesapám. Gyere csak hamar, merre jártál? Én bizony megettem az öreg favágó máléját. Hát, ha nem sajnáltad az öreget, akkor vedd tudomásul, hogy ezért 3 évig fogod szolgálni becsülettel. Megértetted, fiam? Elszomorodott Pinko, de mit volt mit tenni? Megfordult, és elindult az öreg favágóhoz. Azt mondja, amikor odaér: apó, én a máliát megettem. Ha megetted, légy boldog vele. De nem úgy van ez, mert édesapám megbüntetett. Kerek 3 esztendeig a hűszolgát kell, hogy legyek. Add el, fiam, nem tudlak én még téged is eltartani. Én kikeresem a magamét. Hát nézd csodát! Szedi, tépi ki tövestül a fákat, egymáshoz vágja őket, hogy méter darabokra szakad az egész. Estig az egész erdőt darabokra vágta. Na, hazamehetünk? Haza? Csak gyűjtsek vagy 2 száraz ágot az asszonynak. Neki Pinko hamarjában annyi ágot karistolt össze, hogy még 20 ökör se bírta volna el. Felkapta az öreget, és felbillentette a tetejére. Hanem másnap az öreg favágó menjen a nagygazdákhoz, és jelenti, hogy készen van a méterfa télire. Azok alig akarták hinni, csak riasztgatták ki az erdőre a szolgákat. No, hát este jelentik, hogy halomban van az egész erdő. Mit tettek volna? Fizetni kellett az öregnek. Avval hazamenjen a favágó, aztán Pinkóval elegyeznek ketten, hogy másnap mennek a báróhoz munkát kérni. Jókor jöttök, mondta a báró, mert annyi a szántani valóm, hogy dolgozhattok akár 100 magatokkal is. Nos, hát az öreg elmenjen Pinkóval a vásárba, vesznek 2 kicsi bornyút, aztán elindulnak szántani. Hát annyi ott a béres, s kereken 12 ökörrel szántanak. Beáll Pinkó a föld közepébe, s délre már többet szántott a 2 bornyúval, mint a béresek a 12 ökörrel. Nézik a béresek, hogy miféle táltos 2 bornyúja van Pinkónak. Összediskurálnak, hogy jó volna megvenni őket. Igen ám, de Pinkó egy véka aranyat kért a bornyúkért, meg a 12 ökröt, amivel a béresek szántottak. Jól van, addig el és hátra, hogy a bárót rávették a vásárra. Kimérték Pinkónak a véka aranyat, a 12 ökröt is odaadták, avval útnak eresztették. Neki fogtak a béresek a bornyúkkal szántani. Hajtogatták, erre hajtogatták, arra, de nem mennek a borjuk. Semmire sem jutnak velük. Jelentik a bárónak a dolgot, az meg kiadja a parancsot, hogy a föld fenekéről is kerítsék elő Pinkót. Elő is kerítik. Megfogja Pinkó félkarjával az ekeszarvát, egyet csettint az ostorával, és úgy megindul a 2 bornyú, mint a dróton húznák. Így kell szántani. Avval hazament.
Otthon megint megegyezik az öreggel, hogy másnap ő felségéhez, a királyhoz mennek munkát kérni. Jó, hogy jöttök, mondta a király, mert annyi a csépelni valóm, hogy akár 100 magatokkal is dolgozhattok. Bemennek a csűrbe, hát ott annyi a gabona, mind az egész asztagokba rakva. Pinkó csak ahajt, megragad egy asztagot, és 5 perc alatt kitáncolja. Aztán veszi a többi asztagot is, búzát, zabot, kölest, árpát, mindent kicsépel. Avval neki, és jelenti a királynak, hogy megvan a cséplés. Jaj, hát nem így kellett volna. Hát hogy kellett volna? Külön a búzát, külön az árpát, külön az abot, külön a kölest. Na nem baj, kiszemelem én. Avval ráfújt a gabonára, s csodák csodájára mindenféle gabona külön egy rakásba szökött. Hát, mi a fizetség, fiaim? Egy zsák búza, mondta Pinkó. Rendben van, amikor akarjátok, gyertek utána. Hazamenjen Pinkó az öreggel, otthon összeszednek surgyét, lepedőt egy teljes rakással, s kerek egy hétig varják a zsákot. Na most gyere, hozzuk el a fizetséget. Jelentkeztek másnap a királynál, a király pedig megparancsolta a gazdatisztnek, hogy adjon egy zsák gabonát Pinkónak. Hátra mennek a csűrbe, előkerül a zsák, avval neki, és mindegy cseppig felmérik a búzát, amit kicsépeltek. De hát a zsáknak csak az egyik csücske megtelt vele. Elmenjen fel a gazdatiszt a királyhoz, és jelenti rögtön, hogy miféle zsákot hozott Pinkó. Azt mondja a király, most már mindegy, ezt ki kell fizetni, aztán meglátjuk, mert azt a zsákot valakinek el is kell vinni. Hát töltik a zsákot már a tavaly előtti búzát is mind felmérték, akkor neki a 10 esztendős gabonának is, de félig sem telt meg a zsák. Vagytok aztán ti is egy királyok, még ki sem tudtok fizetni, mondta Pinkó a gazdatisztnek. Avval megragadta a zsákot, felkapta a vállára, és hazament az öregekkel. Mérgében még el sem búcsúzott a királytól, hanem aztán volt öröm a háznál. Mindenük volt, gabonájuk, fájuk, ökrük, kincsük, éltek boldog. Aztán, hogy az idő is eltelt, azt mondja Pinkó az öregeknek. Én most itt hagylak titeket, holnap telik a 3 esztendő, haza kell menjek. Marasztalták erősen, de hiába. Pinkó hazament. Otthon nagy örömmel fogadták, és még ma is élnek, ha meg nem haltak.